Hülye állat. A balrébb állok, bazd meg. Ó, legy már a kurva. Oh, yeah, boy. Na, az aranyos. Milyen jó hangja van. De jó illatú is lesz. Kifogyott a petrógal ide. Az fenyőillatú spré, gyerekek. Figyeljétek. Meg hát egy kis benzin. Meg hát egy kis benzin. Meg szaktudás. Abból nagyon sok van erre. Na, kevés. Önti a benzint a mester úr. Hozzá már még papírt közbe. Ha várjál ma. Ha te én videózok, mit akarsz? Hűha, füstöl, vigyázz. Várjál, Jó van, szaladjál. Menni fog a gép. Színes, bazd meg, ezt nem így. Na fújjad! Hoppá, azon nem ott téged, ahol kellett volna. Na mi történt? Valami nem működik. kevés a petró bele. Kellett neked kimotorozni a benzint. Bazd meg. Bocs már. Nem is csinálj másikat.